Kliment Ágnes vagyok, 72 éves, nyugdíjas, és voltam olyan bizalommal a pénzintézetünknek, hogy minden filléremet beleraktam, és úgy tűnik, hogy teljesen támasz és fillér nélkül maradtam, özvegy lettem, és rettenetesen elkeseredett és dühös vagyok. Ez csak előzetesen. Kedves honstársaim! Questoron innen és túl, mert igen sokan vagyunk, akik áldozatok lettek. Mi, akik legtöbbször mindig jövünk, ez azért van, mert megtehetjük, mindig jelen vagyunk, mint egy mementó a felelősöket figyelmeztetni, hogy ne bízzanak abban, hogy belefáradunk. Nem fogunk akik dolgoznak, betegek, vagy más fontos dolguk van. Ne gondolják azt, hogy ez a létszám nem demonstrálja elszántságunkat arról, hogy érvényt szerezzünk arra, hogy teljes kártalanítást hétről hétre követeljük. Követeljük! Követeljük! Mi összetartunk a törvényes megoldásig mind a 32 ezeren. Most itt vagyunk a demokrácia tér közelébe. Vajon milyen az a demokrácia, ahol hatályos törvényt nem tartják be, ahol a botrány elfedésére alibi törvényt alkotnak, amit különböző kifogásokkal, csúsztatásokkal és ármánykodással nem hajtanak végre. Csaló! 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 És mivel minden sötét dolog egyszer megvilágosodik, így hamar kiderül, hogy a Questor törvény nem a mi érdekeinket szolgálja, hanem elfedése az ellopott pénzünk nyomainak eltakarításához. Ti, a felelősök, tudjátok, hogy mi tudjuk, mit akartok elfedni. Ezért minden olyan eszközt bevetettetek, amit egy demokrácia nem tűr meg. Sokszor hallottátok, hogy nem hagyjuk, nem hagyjuk. Nem hagyjuk, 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 nem hagyjuk. Ezt vegyétek valós kijelentésnek, mert nem a ti vagyonosodásotokra gyűjtöttük a részünkről valós munkával megteremtett valódi pénzünket. Gyűjtöttünk egy olyan biztosnak vélt helyen, amelyet a Magyar Nemzeti Bank felügyelt, mint kiderült a Questor felelősök tudtával és közreműködésével pénzjelő automataként működött. Mocskostól vagyok! Mocskostól vagyok! Mocskostól vagyok! Na ezért vagyunk mi vétlenek minden vád alól, amit kapunk. Minket néznek a mai napig kiskorúnak. Ezt sem hagyjuk. Felnőtt, adófizető és takarékosan élő családokat sodortak olyan létbizonytalanságba, ami bűncselekménynek, merényletnek minősíthető. Magyarország egyre jobban teljesít az embertelen, bestelen botrányok növekedésében. Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Mi nem leszünk hiteltelen plakátszöveg.
de maradunk a jogainkért kiálló 32 ezer magyar állampolgár, nem hagyjuk, és kérdezzük az Alkotmánybíróságtól, mikor hajlandó érdemben foglalkozni a törvénytelenül felfüggesztett kártalanításunkkal. 2050. Köszönöm. Követeljük! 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 Követeljük!